A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szép estét kívánok! Köszöntöm kulturális magazinunk a Paletta nézőit február 7-én, kedden, 17 óra 20 perckor. Mai adásunkban először egy beszélgetést láthatnak Cserhalmi Györggyel, aki a 12 dühös ember rendezésével tér vissza Székesfehérvárra, majd könyvemutatóval, szimfonikus koncerttel és kiállításokkal várom önöket. Tartsanak velünk! ...2016 után ismét színre kerül a Vörösmarty Színházban a 12 dühös ember. Most nézzünk meg egy beszélgetést Cserhalmi Györggyel, aki 7 év után ismét megrendezi a klasszikus darabot. Nagy szeretettel, tisztelettel és barátsággal köszöntjük Cserhalmi Györggyel. Hasonlóképpen én is. Ismét Székesfehérváron, 7 esztendő múltán. 2016 egy nagyon fontos dátum volt a színház életében a 12 dühös ember bemutatója okán is. És annál is inkább, hiszen bekerült a posztra is ez a darab, abban az esztendőben. Tehát én önnel vagyok, aki ugye a jelmondata Nilád Mirári, semmin se csodálkoz, hogy most 2022-ben újra összehozott bennünket a sors. Ez azért csodálkozom. A jó sors, teszem hozzá. Ez a jó sors, igen. Ön úgy fogalmazott akkor, hogy hosszú volt a nyár, sok minden történt a világban, így véletlenül még aktualitást is nyert a darab. Nos, hát 2022-ben ezt talán triplán is elmondhatjuk. Igen, mert hogy most kihagyhatjuk nyugodtan a véletlen szót. És akkor kerek a történet, hogy aktualitást nyert a darab, és nem véletlenül. Jó, hát erre most nem fektetnék ebben a pillanatban olyan nagyon nagy hangsúlyt, mert az, ugye a darabban eleve benne van, olyan igazából különösebben nem is kell ráerősíteni, tehát nem kell aktualizálni a dolgot, működik az magától is. Tehát elég elmondani jól a mondatokat, és azonnal megszólal az a hullámhossz, amit általában politikának neveznek. Tehát én nem szeretek politizálni a színházban, én csak amit az író megírt, azt szeretem, hogy mondjam, maradéktalanul elmondani, hogyha erre van lehetőségem. A tér az számomra az a nagy kihívás. Tehát a Vörösmarty Színház színpada után most itt van a Városházának a díszterme, vagy tanásterme, nem tudom pontosan mi a hivatalos neve. És ugye hát itt ez egészen más feltételekkel működik. És valamit diktál, de még nem tudom pontosan mit, hiába gondolkozom rajta jó sokat otthon is, meg itt, amikor elnézem ezeket a részeket, hogy mit, hogy lehet. Hát majd egy, hogy mondjam, amit annyira azért nem imádok, valami olyan színházat csinálunk, amire azt szokták mondani, hogy modern. Ugye úgy fogalmazott, hogy amikor elment, az egy félbehagyott valami volt, és most itt a lehetőség ezt kiegészíteni, egészé tenni. Mi az a plusz, amit a mostani darabban hozzá lehet tenni ehhez a 12 dühös emberhez? Én azt arra értettem, hogy ugye ott volt egy ilyen családi baj, tehát a színházzal maradt félbe a történetem. A 12 dühös emberrel semmi baj nem volt, nem nyertük meg a posztot, mert ott, ugye előre leosztott fejezetek vannak, csak az, hogy mindenre kitérően szeretnék válaszolni, azért mondom. Amennyiben van valamiféle maradék ezzel kapcsolatban, amit nem sikerült jól elszámolnom magammal, azon gondolkoztam. De igazából talán csak annyi az, hogy az egy erősen teátrális holmi volt az eredeti rendezés. Ez a tér ez nem engedi meg. Itt valami olyasmit kell csinálni, amit szerintem az életben is így van, hogy hát egymás sarkára, egymás, hogy mondjam, aurájába bebújva tudunk csak dolgozni, mert annyira leszűkült a tér. De azt mondom, ez egy külön nagyon jó izgalom benne, hogy ez adatot most.
Aki valaha is látta filmen vagy színházban, az megerősítheti, hogy a félelmek, a gyengeség, a különböző erőterek megjelennek itt. Ez mennyire megmutatható egy ilyen térben, és ráadásul a 21. században? Ez most egy fókuszált helyzet. Mindenféleképpen a nagypolitikában, a világpolitikában, mindenféleképpen adódik egy ilyen kérdés, hogy ezekkel a helyzetekkel mit kezd az ember. Én most, ugye hát nagyon sokfélék vagyunk, és én azt szeretem, hogyha valakinek, hogy mindenkinek egy kicsit azért igaza van, vagy nagyon. Tehát én nem szeretem az olyan darabokat, ami az egyik felének semmiféle köze az igazsággal, a másik megképviseli maradéktalanul egy piedesztáról. Tehát itt az a jó ebben a darabban, hogy mind a 12 alaknak van valamilyen fura alapja ahhoz, hogy azt mondja, amit a szerző megírt neki. Tehát valamiféle kvázi igazságot képvisel, vagy a saját magáit, amit annak hisz. Az megerősítést jelent, hogy abból a szereposztásból 10 most is itt vannak? Ez feltétlenül nagyon jó. Az olyan biztonságot ad, egyfelől arról szól, hogy a társulat az hogy mondjam, erős, és erős kötések vannak benne, tehát nem esett szét, itt az elmúlt nem tudom hány évbe, 7 évbe. És hát gyakorlatilag tényleg 2 hely az, ami megüresedett, és de nagyon, hogy mondjam, nagyon örülök a belépő 2 színésznek, mert mind a 2 szeretem. Megerősödött ez a csapat már, mint a Vörös Marti Színház társulata mindenképpen az elmúlt időszakban. Milyen elvárásai vannak velük szemben? Annak tükrében, hogy ugye egyszer azt mondta, hogy ha elkezdődik a forgatás, és én nem tudok 10-szer, 20-szor annyit, mint a rendező, akkor nem, akkor rossz a szereposztás. Akkor szereposztási vagyok. Nos, ennek tükrében. Hát, hogy mondjam, én felkészült vagyok. De ezt nem mentségemre hozom fel, hanem éppen azért. Hát arra is felkészül az ember, hogy hát van egy ilyen lehetőség, hogy az ember még mellé is talál. Nem hiszem, hogy ez most bekövetkezne. Amit elvárhatok a kollégáimtól, tehát én nem azt mondom, hogy rendezek egy darabot, csinálunk egy darabot, ezt szoktam mondani, mert ez társasjáték. Azt elvárom, amit saját magamtól is. Tehát a teljes odaadást. Ez nem egy olyan súlyos időszak, amikor az ember, hogy mondjam, nem, az idején kívül beáldozza a lelkét is egy kicsit, meg a testét is, a szellemét. Ezek együtt így működnek valahogy. És hát itten 12 ilyen nagyon furcsa dolognak kell működni. Ha valaki ebből egy kicsit lesumákol, akkor a többiekét is lesumákolja. Hát azt nem engedjük, az nem fog beleférni. Azért mondom, hogy nem engedjük, mert akkor a 11 az majd szól neki, meg én is. Miként invitálná meg az elmúlt időszakban elkényeztetett fehérvári közönséget? Közönséget? Egy közönséget nem lehet eléggé elkényeztetni. Van nekünk bőven dolgunk a közönséggel, nem tudunk mindent a közönségről. Hát mikor fölmegy a függöny, akkor elkezdnek minket tanítani. Tehát ott van egy bemutató, és nem ott nevet, meg vagy ott nevet. Tehát ami eddig nem volt indokolt. Tehát a rendezésben nem volt benne, a közös játékban nem volt benne, és akkor a néző elkezd tanítani. És a 10. előadása körülbelül kialakul az, ami ezért mondom, hogy hát inkább a néző kényeztet minket, mint őt. Köszönöm szépen. Én köszönöm. Nagy érdeklődés mellett mutatták be Bokros Judit újságíró első verses kötetét. A kiváló újságíró Felfedezés címmel tárta elénk lírába foglalt gondolatait. Aki csütörtökön este a Szent István Művelődési Ház Szent László termét választotta kulturális kikapcsolódásul, nem csalódhatott. Az irodalom kedvelő székesfehérváriak egy megható és felemelő költői debütálásnak lehettek tanúi. A Szent László teremben mutatták be Janku Laura moderálásával, Bakonyi István és Bobori Zoltán közreműködésével Bokros Judit, a kvalitásos újságíró első verses kötetét, amelynek a címe már önmagában is stílszerű, Felfedezés. Ünnep most nekem is, és valóban nagyon hálás vagyok azért, hogy eljöhetett ez a nap, és mindenkinek, aki ebben közreműködött, hogy a kötetem létrejöhessen.
és aki eljött ide ma, illetve aki bármilyen szinten érdeklődik iránta. Családi tradíció, mondhatjuk, igen, egyrészt valóban édesapám költő volt, bár nem szándékosan követtem őt, de valahogy ez az írás, az írói vonal, ez valóban úgy éreztem, hogy megvan bennem, működik nálam. Jankó Laura József Attila Díjas költőként azok közé tartozik, akik hitelesen meg tudják ítélni egy lírikus kezdődő pálya ívét. Nos, Laura a kortárs magyar költészet megkerülhetetlen alakja számára is egy olyan pályakép első pillanatait hozta el ez a kötet, amely kivételes jövőképet sugall. A kezdőknek az egyik legnehezebb leküzdendő, vagy megnyerendő feladat az, hogy megtalálni a saját hangot abba a sokszínűségbe, abba a gazdagságba, amiben beleszületik, akár egy családi örökség, akár egy megyei, vagy egy kortárs hang, és hogy azon belül megtalálni a saját hangot, és a Juditnak egy szinte megmagyarázhatatlan eredeti hangja van. Bobori Zoltán számára költőként, szépíróként és mindenek előtt a Vörösmarty Társaság elnökeként is megható volt szembesülni azzal, hogy a fájdalmasan korán elhunyt fehérvári költőikon Bokros János lánya, Judit, a messzeségekbe tekintve mutatja meg nekünk verseivel az emberit, a gondolatok mindenek felettiségét. Nagyon fontos és nagyon nagy öröm. Azt mindig hangsúlyozom, hogy a Vörösmarty Társaság összes rendezvénye, ami irodalomról, költészetről, versekről szól, az nekünk ünnep. Tehát ez most többszörösen is az. És hát nagyon örülök, hogy említetted Bokros János nevét, mert valamennyien örülhetünk annak, hogy Bokros Judit az ő nyomdokaiban lép. Bakonyi István az est József Attila Díjas házigazdája számára is tanulságos volt ez az este, hiszen az irodalomtörténész szeme, szemlélete a mélyről fakadó igaz felismerésében társulhatott azzal a felismeréssel, ami gyaníthatóan mindenkiben felötlött, költő született. Örömmel vettem a hírt akkor, amikor megtudtam, hogy Judit is ír verseket. Abhoz a szellemi köröz tartozik egyébként, aminek a vezér ereje Petőc András, hiszen az ő íróiskolájába járt néhány évvel ezelőtt, és kétségkívül, hogy ki dolgozott magának olyan sajátos hangot, amiben a tömörség, a lélek belső útjainak a föltárása, a külvilágra adott reflexiók egyaránt fontosak. Egyetérthetünk Petőc Andrással, Judit mesterével, aki úgy fogalmazott, költészet a sajátos szemüveg, rajta keresztül felfedezzük mindazt, ami az ő világa és ami valóságunk. A szimfonikus zenekar Szabadságharcos úti koncertterme adott otthont a Kérdezd a Karmestert programnak. A debütáló rendhagyó koncerten a közönség megismerhette a kortárzene megszületésének folyamatait. Az Alba Regia Szimfonikus Zenekar a Kérdezd a Karmestert népszerű sorozat után Kérdezd a Zeneszerző címmel és hasonló tartalommal folytatta a kortárs klasszikus zene népszerűsítését stílszerűen a zenekar kortárs művészeti vezetője Dobri Dániel közreműködésével. Már másfél éve folyamatosan csinálunk beavató kortárzenei koncerteket mind a gyerekeknek, mind a felnőtteknek itt Székesfehérváron, viszont ez lesz az első koncertje a Kérdezz a Zeneszerzőt sorozatunknak. Ez a koncertsorozat ez arról szól, hogy valóban kérdezni is lehet a zeneszerzőktől, tehát nem csak én fogok mesélni az elhangzó kortárs magyar zeneművekről, hanem meg lehet szólítani a
az itt résztvevő zeneszerzőket is, mivel elárulhatom, hogy a vendégünk ezen a mai estén Sári László, aki nemzetközileg is nagyon-nagyon elismert zeneszerző és zenepedagógus, és itt lesz velünk Balogh Máté is, aki pedig az én korosztályom és egy szintén nagyon-nagyon fontos zeneszerző, azt hiszem, hogy világszinten is, nem csak Magyarországon. Miként készültél erre a napra, illetve kell egyáltalán készülni, hiszen nagyon is jól tudjuk, hogy sokszínű a közönség, aki szereti a kortárzenét, és korántsem mindegy, hogy miként adagoljuk neki azokat a kulisszatitkokat, amiről eddig nem tudhattak. Persze, készülni ezt mindig kell, az nagyon fontos, én hosszasan készülök ezekre a koncertekre. Aztán persze ez nem kell, hogy feltűnjön a koncerten, tehát hogy ott már van azért bennem egyfajta lazaság és egyfajta változatosság. Most erre a koncertre a partitúra kortárs koncertjeinkkel edzettem, treníroztam magam, ebből volt összesen 6 darab előadás már ezen a héten, hétfőn és kedden. Úgyhogy azt hiszem, hogy ez elég komoly bemelegítés volt erre a mai estére. Mire hallnak vágyott hang nem behúvott, lehukik, levágyott, ott húz a hang, ott csúsz, kígyót este. Az esten a jelen magyar kortárs muzsika legfontosabb szerzői, Ligeti György, Fekete Gyula, Sári László, Balogh Máté és Dobri Dániel műveit tolmácsolta a zenekar, amelyeket meghallgathattunk Kéringer László avatott előadásában is. Számomra az a darabnak a rendszere, ami segít nekem abban, hogy minél egyszerűbben megtanuljam, és minél egyszerűbben tudjam énekelni, hogy a közönségnek ne az jöjjön le, hogy úristen, ez milyen nehezeket énekel, hanem az, hogy ez egy egyszerűen befogadható darab, akkor is, hogyha ez az igazából egy nagyon nehéz darab. Kivételes lehetőség, hogy most kérdezhetnek a zeneszerzőtől is. Ön, ha ilyen kérdése merülne fel, mit kérdezne tőlük? Hiszen ez nagyon-nagyon fontos, hiszen valljuk meg, hogy ez ritka ilyen értelemben. Nekem az a szerencsém, hogy ezek a zeneszerzők, akik ma a darabjaikat éneklem, tehát Dobri Dániel, Balogh Máté és Sári László, ez a darabjaikat nekem írták személyesen, tehát tulajdonképpen ők ismerik az én hangi lehetőségeimet, a korlátaimat és a lehetőségeimet is, tehát az alkotói folyamatban is részt tudok venni így, tehát mindig kipróbálják, hogy az jól áll-e a hangomnak, én mondom, hogy ez kényelmesen nekem énekelni, tetszik-e nekem, ez egy elsődleges, mert olyat nem éneklek le, ami nem tetszik, és ezek hál' Isten tetszenek. Tehát én tulajdonképpen a újdonságot nem nagyon tudok tőlük kérdezni, azt igen, hogy az adott pillanatban milyen a darab, abban a koncertszituációban, abban az én lelke az én lelki állapotomban, a karmester, a zenészek lelki állapotában, hogy szólal az meg. És hál' Isten az is nagyon jó, hogy ezeket a darabokat már sokszor énekelhettem. Tehát nem úgy van, hogy egyszer eléneklem, és akkor többet nem. És ez nagyon fontos a mai kortárzenében, hogy repertoárrá váljék. A fürdősoron ismét bebizonyosodott, jó úton jár a szimfonikus zenekar. A szép számú közönség elfogadva a meghívást, érdeklődéssel hallgatta a zeneszerzők ízig-vérig 21. századi zenéjét. Ez a Minimum címmel nyílt kiállítás M. Nagy Péter fotográfus munkáiból a Voke Vörös Marti Mihály Művelődési Házban. Az érdi alkotó tárlata február 15-ig látogatható. Szabó Márta fotóművész nyitotta meg azt a kiállítást, amelynek a Voke Vörös Marti Mihály Művelődési Ház adott otthont. Az alkotó M. Nagy Péter az immár nyugdíjas újságíró számára a fotózással együtt jött a tárgyak, természeti jelenségek felfedezése, megerősítve a fotóművészet barátait, hogy formájuk, anyaguk túlmutat funkciójukon, hogy önmagukért is lehetnek szépek, érdekesek, egyszerűségükben is művésziek. Arra törekszem újabban, hogy ahogy itt látszik, hogy minél egyszerűbbek legyenek a dolgok, tehát kevés kis szín, egy kis forma,
minimalista jellegű képeket próbálok csinálni, de a mai képdömpingben, ami van az interneten is, meg mindenhol, ma már nagyon nehéz olyat csinálni, ami kicsit más, mint a megszokott. Azt gondolom, hogy ez az az irány, amivel talán egy kicsit más nézőpontból tudom mutatni a dolgokat, ami körülöttünk van. Ugyanakkor a maga egyszerűségében és viszont a kompozíciók mentén ezek nagyon is nagyívű történetek, hiszen olyasmit mesél el nekünk, amiben mi is hozzátehetünk valamit, tehát van benne líra. Hát örülök, hogyha ezt a szemlélő is így érzi, hogy van benne valami. A kompozíció valóban fontos, tehát én nagyon szeretem, a rend van a képeken, mint általában ilyen rendmániás is vagyok bizonyos szempontból, de a képekben, a kompozícióban is szeretem, hogyha feszes és rendezett a kompozíció. Az indítatásról beszéltünk már. Hogy kezdte? Hát ez egy szokásos, hogy már gyerekkoromban is volt fényképezőgépem, aztán később több-kevesebb intenzitással fotóztam, még a filmes korszakban is nagyon sokat. Újságíró lévén a munkámhoz is köze volt. Szerkesztőként dolgoztam évtizedekig, tehát képekkel dolgoztam szinte minden nap, és valahogy ez az életem része volt a kép, és igazából amikor a digitális korszak elkezdődött, akkor lendültem megint újra neki, mert gyorsan, könnyen lehetett fényképezni, de ma már ott tartok, hogy van 3-4 filmes fényképezőgépem, és most azokat kezdem elővenni, és újra visszatérni a gyökerekhez. Tehát azt mondom, igen, ezt akartam mondani, hogy vissza az eredendőhöz bizonyos értelemben. Honnan jött a gondolat, hogy elhozza ide ezeket a képeket? Ez a kiállítás a nyáron Török Bálinton a Falumúzeumban volt látható először. Jól ismerem az itteni fotókérnek a vezetőjét, és ő a Marton Ágatát, és ő kért meg, hogy nem hoznám el ide is a képeket. Megerősítést jelent egy ilyen tárlat? Igen, tehát az jól esik, hogyha látom, hogy tetszik másoknak is, amit csinálok. A harmonikus kompozíciók a realista világba vetett hit egységes egészet alkot fotóin. Olyan hétköznapi valóság tárul a látogató elé, amelyet lehet ugyan minimalistának nevezni, de a nyitott szemmel járók bizonnyal tudják, hogy ez a mindennapok varázslata, a lecsupaszított igaz. A kiállítás február 15-ig látogatható az intézmény nyitvatartási idejében. A kerámia szakkör tagjainak munkáiból nyílt kiállítás a Gárdonyi Géza művelődési házban. Az alkotók munkáit Franka Dezső kerámikus művész mutatta be az érdeklődőknek. A Gárdonyi Géza művelődési házban nyílt kiállítás az intézményben működő felnőtt kerámia szakkör tagjainak alkotásaiból. A tárlatot Franta Dezső keramikus, a képzőművész csoport vezetője ajánlotta az érdeklődők figyelmébe. Nagyon régóta tanítom őket, több évtizede, így a kezdetektől kezdve a mostanáig, ha megnéznénk a munkákat, és egy összehasonlító kiállítás lenne, akkor lehetne igazán látni, hogy mennyit fejlődött ennyi idő alatt az amatőrnek nevezett, de egyik másik munkájban, teljesen a művészi színvonalat elérő munkáknak a sokassága. Nagyon sokat dolgoznak, nagyon szép minőségben, fogékonyak az újra is, a különböző olyan jellegű egyéni megoldások, amik nem teljesen a kerámiára jellemzőek, azokat én azért leszoktam törni, mert én nagyon fontosnak tartom, hogy az anyagszerűség az betartandó. Tehát ha valaki ezt egy kicsit félreérti, akkor azokkal szemben egy picit segítek, hogy jobban koncentráljanak magára a kerámiára, de én ezen kívül azt érzem, hogy nagyon szépen fejlődött a csapat, és bízom benne, hogy még egy jó pár évig bírnak dolgozni, és ugyanúgy tovább fejlődni. Látom, hogy különböző stílusokban valósítják meg elképzeléseiket, ez tudatos?
mindenki szabadon választhat. Én az alapokat tanítottam meg, a kerámia készítés alaptechnikáit, a mázazás alaptechnikáit, és ezek után ők saját maguk azt választották, amelyik a legalkalmasabb volt, vagy az a fajta stílus, amit a legjobban szerettek. Tehát ezért látszik az, hogy ez a fajta különbség megjelenik itt a kiállított darabokon, mert szerencsére nem volt semmiféle kötöttség ahhoz, hogy ők valamiféle stílus után menjenek, hanem szabadon. Szilvási Grund Helga büszkeségének adott hangot, hogy a szakkör tagjai megmutathatták munkáik javát a közönségnek, amely megerősítést jelent a ház munkatársainak is, hogy ismét sikerült segíteni egy alkotói közösséget abban, hogy beteljesítse álmait. Nagyon sok szakkör működik nálunk itt a Gárdonyi Géza művelődési házban, és igyekszünk nekik mindig olyan lehetőséget biztosítani, ahol megmutathatják a nagy közönségnek azt, hogy ők mit tevékenykednek itt a heti alkalmak során. Ők is egy amatőr szakkör, egy amatőr csapat, nagyon szeretnek alkotni, és az alkotás és a közösség öröméért járnak ők ide hetente. Nagyon fontos, hogy ők egy különleges ágát képviselik a képzőművészetnek. Így van, ők fazekas termékeket és kézműves termékeket készítenek. Franta Dezső volt nagyon sokáig a foglalkozásnak a vezetője, és ő mutatta meg nekik ennek a csínyát, bínyát. A kiemelt érdeklődéssel várt bemutatón a szakkör tagjai Bécsi Éva, Bihari Józsefné, Domjánné Cetli Margit, Habi Ildikó, Jónás Csaba, Nagy Károlyné, Németné Szele Magdolna által készített használati tárgyakat és műalkotásokat tekinthettek meg a kézműves alkotások barátai. Tulajdonképpen nyugdíjas koromban kezdődött az egész. Vonzottam a kézműves dolgok iránt, és kezdtem a csuhézással, akkor kosárfonással, végül is kikötöttem a kerámiánál, de még csipkeveréssel is foglalkozom. Honnét jön a motivumrendszer, illetve a téma, amelyet aztán megörökít? Beszélgetünk, és jönnek az ötletek. Az ember ilyenkor mindenben keresi a megvalósítható ötletet, és akkor így összejönnek a témák. Egy ilyen kiállítás, illetve a társak tisztelete a közös munka megerősítést jelent? Igen, nagyon jó kis közösségünk van, nagyon várjuk mindig a csütörtököket, amikor együtt lehetünk, dolgozunk. Nagyon jó társaság is. A szakkör tagjai egyébként különböző stílusokban hódolnak szenvedélyüknek, egy valami azonban közös bennük, az alázat a megmunkált anyag iránt, illetve a barátság, amely összeköti mindnyájukat az alkotói folyamat minden pillanatában. Kedves nézőink, köszönöm figyelmüket, találkozunk a jövő héten ugyanebben az időpontban, ugyanitt. Viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.